Sziasztok, ez életem első YouTube videója lesz, amiben 3 battle fogunk lenyomni. Ugye 8-as levelem vagyok, 7-es arénában, no legendary. Na. Ezzel a deckkel fogunk játszani. Sok sikert kívánjatok! De ez itt szar, mert nem látom, mit az el. Így tökéletes. Jó a facecam. Oké, itt elindítunk a perc. Jajjajjajjaj. Ezt elbelkeztem. Leszedtük az egyik táborét, az a boldó és mindenki. Vagy mégsem. Érdemel is. Csára. Nem baj. Bum. Oké, még nagyon ügyesen levédjük egy minion oldalból, Kyrie. És szkál. Baszom meg vizet. Bocsánat, hogyha csúnyán beszélek. Ez van. A picsába. Hát azt elvesztettük. Picsába. Mindegy, majd a második battle-ben nagyobb szerencsénk lesz. Remélem. Pedig olyan jól kezd. Amúgy majd persze lesz clan battle-ös, meg ha lesznek itt clan-társak, akkor majd friendly battle is lesz. Ja, és majd légy szíves, írjátok meg kommentbe, hogy mit változtassak a decken. Szerintem én most ezt a zeppet berakom a Hog Rider helyett, és akkor menjünk még egy battle. És szerintem ennyi lesz a mai videó. Tudom, hogy hármat ígértem, de nem szeretnék lemenni 2100 kupa alá. Szóval kívánjátok légy szíves. Oké, Giants 2. Oké. Jó, ezt csak megfogjuk. Persze majd lesz más jellegű videó is. Nem csak ilyen Clash Royale-es. Lesz majd Color Switch-es is. Oké. Na, gyerünk, várjunk egy kis elixírt. De tényleg ez életem első YouTube videója, szóval légy szíves, ne írjatok meg azon. Mit formáltam, barátom? Sziasztok, én Doni vagyok, és engem már YouTube-ról ismerhettek. Hogy ismerik? Ha még nem ismertek, akkor nézzétek meg a Robert Hegedűs csatornát, és iratkozzatok fel. És sok sikert! Yes! Hogyha valaki meg tudja... Leszettem, mint hülye. A Patri, most már nem ronthatod el, most már tudom.
És amúgy 2 win után kapok egy Giant Chestet, aminek én nagyon örülök amúgy. És elképzelhető, hogy csinálunk arról is egy külön videót. Igen, meg lesz Giant Chest opening is. Giant Chest Unboxing. Na, és akkor én itt... És akkor Patrik abba is hagyta. Igen, köszönöm, hogy megnéztétek ezt a videót, Ha tetszett, iratkozzatok fel. és lájkoljátok.